lehetőség, hogy esetleg a végén valamire rátalálunk, valami újat feltérképezünk, és valami újra ráébredünk. Az ideális kutató alázatos, és sikerül olyan dolgokat találnia, amik számunkra még ismeretlenek, de mégis ő nyitja fel rá a szemünket. Mindenképpen a munkámnak szentelem az életemet, vagy a jövőmet, és hát átadom magam a kutatásnak. Béli dolgokat szeretnék feltérképezni, vagy felásni.